Mindennapi gyakorlattá vált, hogy a községünk határában működő kompot jogosulatlanul használják. Kérdéseinkre a főrévész válaszolt. Az utóbbi hetekben rendszeresen eltulajdonítják a girincsi kompot. A főrévész szerint nem akarják megfizetni a csekély viteldíjat, emiatt, amikor a kompátkelő nem üzemel, felfeszítik a lakatot és elkötik. Ott jártunkkor a komp kikerülésével a sajon próbált meg átkenni egy fiatalember. A révész már tett feljelentést. Este lezártam, a girincsi oldalt kikötöttem, és mire másnap reggel kezdtem a munkát, láttam, hogy másik oldal van kikötve, vagy általában a víz közepén szokott lenni a komp, eltulajdonítik. Én a főnökeim felé ezt jeleztem polgármester hivatalba, ők erre a Tiszaivárosi Rendőrkapitányságnak írtak egy levelet írásba, és erre a Tiszaivárosi Rendőrkapitányság megbízta a Sajó-Szegedi KMB-st, hogy járjon el ebbe az ügybe. És ezzel kapcsolatban volt egy elfogásuk, feljelentést megtették, és reméljük, hogy többet nem fog ilyen előfordulni. Mit állapítottak meg a rendőrök? Tulajdonképpen milyen bűncselekmény történt? Hát a bűncselekmény az eltulajdonítása a komp felé, az egy gépjármű eltulajdonítás, jogosítvány nélkül használat, és ezzel jelentetik fel, mivel kapcsolatban nincs jogosítványa, mert a komphoz szükséges a jogosítvány. Úgy tudjuk, megszaporodtak a betöréses lopások Sajó-Szegeden. A rendőrség vont-e valamilyen párhuzamot a komp elkötése és ezek között a betörések között? Hát igen, létesítmény, hogy elkötik a kompot és másik oldalt járnak Sajó-Szeged felé irányába veszik a betöréseket és egyéb dolgok, bűncselekményeket, és ezt összekapcsolták a lopásokkal. Végül is van erre valamilyen konkrét bizonyíték? Nincsen.